Sziasztok, itt vagyunk megint, és ezen a héten sem fogjuk használni a bukós sisakokat, ahogy azt János kamerán kívül elmésen megjegyezte, bár itt vannak előttünk, mert gyönyörűek. Két olyan autó van, aminek a fiúk nagyon fognak örülni, mert mindkettő jobbkormányos, mindkettő japán belpiacos. Az egyik egy Legnum VR4, a másik pedig egy STI Forester. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Modell és Hobby, a Modellautóbázis. A Foresterrel fogunk kezdeni, nekem nagyon tetszik, nagyon csodálatos, és ez 265 lóerő volt újkorában. János, hallottál némi információt róla, mondd el, hogy mit kell tudnunk. Hát, hogy szinte új motor van benne, alapvetően egy épített motor van benne, de továbbra is ilyen széria közelinek mondják a teljesítményt. Ugye short shifter van, de csak előre-hátra, tehát síkok nem lettek. Ezt azért mondd el az embereknek, mit jelent. Hát a short shifter az, hogy rövidebb a váltási út. Ugye ezt szokták olyan autókban, ahol nagyon sportosan akarnak vezetni, hogy ugye ez is egy kicsit optimalizálódjon, főleg BMW-kben, nem? Mert azokban is sokszor előfordul. Igen, sokszor előfordul. Vannak haszna is, meg van árnyoldal is, mert ott short shifterrel sokkal könnyebb olyan helyre berúgni a kartóba, nem kellett volna, és akkor mondjuk egy váltó kötőjel egy motor annyi. De ezzel ugye elvileg a váltási sebességet lehet gyorsítani, tehát rövidebb a kihagyás. Mit kell róla még tudni? Összkerék, boxermotor, szerintem ez egy kicsit úgy ül is, jobban ül, mint egy sima Forester. Ugye mivel STI, eleve mivel STI, ugye az egy komolyabb technika. Ebben inkább neked van tapasztalatod, hogy mit tudnak az STI? Mentem ilyennel sokat, mert amikor még a Subaru gyári világbajnoki csapata versenyzett, akkor ilyenekből építették az edzőautókat, 2 szívóból egyébként, érdekes módon, hogy a különböző poros versenyeken ne menjenek tönkre a motorok, és ezek voltak beépítve, és még volt egy ismerősömnek Magyarországon egy olyan, ami még finnzászlós volt, és a finnzászló örökre rajta is maradt, ugye még Makinenes tréningautó volt. Ez egy nagyon-nagyon jó kocsi, nagyon sokat bír, és ezzel a pedigrével, amiben itt áll, ezzel viszont kellően gyors is lesz. Neked van-e bármilyen ilyen jellegű STI tapasztalatod? Nincs. Lébrezze ST-vel ment. Hát igen. Amivel itt mentünk, igen. Azokat vezetgettem, egyébként azon kívül utcán nem nagyon mentem. Szerintem tesztot is volt nálam, amit kipróbáltam, még nagyon rég. Igen? 2004, 5, 6, 7. Jó, hát figyelj, az már... Igen, az már múlt. Azt az élményt most nem fogom tudni hasznosítani szerintem. Nincsen, ugye várom, jobbkormányos mind a kettő, biztos, hogy tök jó lesz, minél kevesebbet váltunk majd vele. Amit hallottam még, amit mondott a Tula, ugye, hogy a fékbetét, meg minden az is péci benne, igen. Tehát fel kell melegíteni, mert hidegen nem fog semmit. Úgyhogy azért itt egy komoly tuning autóról van szó ilyen szempontból. Jó. Még az egy jó hír, hogy ugye alul megy inkább. Tehát igen, nem kell. Ugye Subaruból azért, ami volt itt, már egy-kettő nagyon meglepett minket, amire azt mondták, hogy hát ilyen 300 lóerő körül van, aztán úgy ment, hogy biztos 400 fölött volt. Igen. De hát láttuk már az ellenkezőjét is, úgyhogy nem tudom. Hát itt azt mondta, hogy egy épített Cosworth motor van benne, verseny, komputerrel, mindennel, nem azért félnék, meglepődnék, hogyha... Ha csak 265 igen, kicsit meglepődnék. Játszátok le! Tehát mehetsz. Mit csinálsz te? Ez ennyire hülye. Csináljad már? Igen. Igen, és akkor őre? Tényleg Tehát mehetek. Na ez egy kár volt. Igen, tényleg. Már rég leforgattuk volna a másik autót is. Akkor gyere addig te az. Ja, gyere addig te azzal. És rossz helyre ülne meg. Egyszer egy rendezvényen csináltam ezt Angliába, egy BMW-s programon. Beültél a rossz helyre? Beszéltem az emberekhez, minden is boldogan beültem oda, aztán kiszálltam és átértem a túlon. Ilyen, én kicsit megalázva. Igen. Akkor egy melegítő. Oké. Felhúzd az ablakot, hogy jobb legyen a légellenállás. Jó, és az kicsit lentül benne ilyen übersportiba. Egyébként ez a Forester ugye nem ST-vel, de normál kivitelekkel jártam. Ugye még rég volt ez a 2 liter turbo, 2 turbo. Igen. És ugye tök jó volt, mert ezeknek nem olyan magasan van a súlypontja. Nagyon jó kocsi. Ezekkel nagyon jó volt járkálni. Ez egy olyan SUV, ami nem SUV. Igen. Hát jó lesz, mert fogjuk hallani, hogy merre jár. Igen.
ugye elmenne a kanyarból, na? El. 265 mi? Na figyeljük! Azt kell mondanom, hogy elindult a magát. Meg a váltás is egy A gyors. kettőből még a 3-at is megtalálta Csabi, és mostantól 3-mal marad örökre. Azt kell mondanom, és majd kisipolja a Karel, hangja van. A neten nem sípolja. Neten nem sipolja ki. De tényleg. Tehát, ha valaki a tévéműsort nézi, ebből is látszik, hogy a YouTube csatornát is nézze meg, hiszen teljesen mást is láthatod. Igen. Meg volt a második, a visszaváltás, mert most másodikban van. Na itt már azért. Itt már a váltás. Cukikám lenézett szerintem a váltóhoz, hogy hova is? A verzió már olyan fáradt, hogy majdnem befejezte, hogy nincs 2 kör. B verzió, hogy kereste a fokozatot. Nem, biztos, hogy csak nyugodtat akart váltani. Mondjuk nem röhögök, mert én is ugyanezt fogom csinálni. Igen. 10 perc múlva. Vagy még annyi sem. Ott meg nem húzza fel a 4-et. Inkább leforgat. Ott most megint. Lassabban 3. sikerült, de sikerült beváltani a másodikat. Most jó volt a váltás. Időmérés első kör 49,387 ezred. Azt szerintem nem rossz. Teljes idő Nem bizony. 1 perc 33,497 ezred. Ugyanabban a tizedben, mint a Stinger GT, Corzan OPC, Clio RS Trophy, Evo Colt, ilyenek. Ez egyáltalán nem rossz. Egyetlen ezreddel a Mitsubishi Evo Colt Evo mögött, meg a BFRS Megane RS, és ugyanabban a tizedben még, mint amiben van a Kia Stinger GT, de megver Corsa OPC Nürburgringet, BMW 640D-t, de iszonyat jó hangja volt, nagyon jól mutatott a pályán, és azt hisztük, hogy a váltások is többé-kevésbé sikeresek voltak. Többé-kevésbé. Hát ez azért mega brutál darabos volt, tehát azért ebben van még bőven. Legtöbbször a váltásra koncentráltam, mint arra, hogy hol vagyok a pályán, tehát azért... Szóval az autó egyébként jó, szerintem erős, biztos, hogy erősebb, mint 200 akárhány lóerő, ilyen 300 elejére, közepére gondolnám így érzésre. A váltókiosztás nem túl szerencsés, mert a 2-es egy picit rövid, a 3-as meg picit hosszú, tehát ugye szűk tartományba megy viszont jól. És pont ezért az egyenesbe a 3-as pont jó még. Ott még néztük, hogy pont igen, leforog, ott és még okos. pont jó, de viszont ezekben a kanyarokba elférne már, de túl alacsony a fordulat 2-esben, meg nem az igazi. Úgyhogy az autó ennél valójában egy kicsit azért többet tud szerintem, csak pont ez a kanyar konfiguráció. Egyfajtában váltogatni kell. Váltogatni kéne, és ugye az megy a legrosszabbul. János, próbálkozzunk. De nem mondom, hogy teljesen sikerült eljutni az autó határáig, mert egy a váltó üléspozíció, minden az most egy picit így Azt hiszem, hogy nagyon alacsonyan ültél benne, ugye látom, hogy versenyülés van benne. Versenyülés van, ami tök jó, csak nagyon hanyat van döntve. Aha. És közel kellett mennem a pedálhoz, hogy a kormányt elérjem rendesen, tehát más testalkatra ideális ez, ahogy be van most állítva. Egyébként úgy az autó összhangja jó volt, tehát a futóműve az tök jó. Úttartás ilyeneket nagyon azt láttam, hogy bődületesen jól fordulgatott. Jó. Meg majd meglátod, iszonyat jó hangja van, és iszonyatosan jól néz ki a pályán. Az belülről is halladni, hogy pukkog. Igen, igen. Szóval szépeket durrog, meg minden, az olyan kis versenyzős feeling. Ez tipikusan az az autó, ami megszokást igényelne, hogy ki tudjuk rendesen autózni. Tehát nagyon sok marad benne, mert ezt nagyon szokni kéne. Aha. Igen. Hát meg egyébként azért lássuk, hogy minden jobbkormányossal alapvetően így van, hogy ott a jobbkormány Rosszabbul miatt... megyünk. Ja, persze, ott azért, Sajnos ez ott azért tervezhetetlen mennyiségű tized vagy másodperc benne marad. Ja, a rajt felháborítóan jó. Azért úgy csörög-zörög a hangja. Igen. Egy nagyon jó feeling. Nagyon, nagyon. Nekem nagyon tetszik.
Szerintem akármilyen hülyén néz ki, hogy kombi, de pont emiatt nagyon látványos is Hát valahogy. meg Nem? azt beszéltük, hogy SUV, de nem. Nem. Tehát mégse. Nem. Mert hogy le van ültetve, olyan futómű van alatta, tehát egy magas építésű, valami borzadmány. Ilyen igazi, ilyet is csak japánok tudnak kitalálni, nem? Igen, de szerencsére, tehát találjanak ki ilyet, Persze, mert legalább legyen. végre van valami. Igen, legyen, mert ezeken tudunk mi fennmaradni. Ez egyébként nagyon furcsa, ez a billegés benne, és ez a gázon is érződik. Aha. Tehát, hogy gyorsítasz ki, ez a hullámzás. És ez nem is benne tudod úgy van. tartani a gázt. És Én nyomom a gáz, de így gyorsít Aha. ki, ilyen darabosan. Aha. Ez nagyon furcsa az volt. programba lehet valami biztos. Igen, és ez mindenhol így volt, hogy nem szépen egyenletesen húz a végig, hanem ilyen ingadozva. Aha. Ő is inkább azt választotta, Igen. hogy kettesbe kihúzatja. Első kör 50,221 ezred. Teljes idő 1 perc 35,299 ezred. Tehát ha egy körön nem is akkora az a 49 387-ed, de az Igen. 1.33.487 az viszont nagyon jó. Kikaptál, de most egy kicsit ellenőrizgettük az időket, és ha egy körön nem is annyira kimagasló az idő, ugye ez a 49 vége, viszont a két körön 1/10 gyorsabb, mint az S1 Audi, és fél másodperccel gyorsabb, mint a Stinger GT. Láttuk, hogy a váltásokkal küzdöttél, de igen, alattad az- is igen, nagyon igen. csoda Hát volt. itt ugye gyakorlatilag pont egy fontos stádiumot végigurultam. Igen. Tehát, hogy ott azért marad benne elég sok. Igen, gyakorlatilag a váltása furcsa. Főleg ez tényleg, hogy ez most rövid, de viszont a sík meg, vagy igazából ugye így. Én először azt hittem 5-ös kapcsolódó, de aztán is. az volt a 3-as. Igen, tehát hogy az, és ott is ugye, ott a 3-asba belementem a sikámba, akkor nagyon nem ment, és akkor utána visszahúzod a 2-t, akkor meg, tehát egy ilyen kicsit ilyen küzdős tényleg. Tehát pont az a 2-3-as határ az nem erre a pályára Igen, való. igen, hát főleg úgy, hogy magatoktól távol kell kapcsolni Igen, ugye a igen, igen. kettőt vissza. Igen. Támogatónk a Model és Hobby, a modellautóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Nézzük meg a másikat, ami egy Legnum VR4, amire én kis buta azt gondoltam, hogy az Evo 6-ossal házastárs, vannak benne darabok, mert hogy a hátsó diffie Evo 6-ból származik, meg ilyesmi, de alapvetően ugye ez egy 2,5 twin turbo motor, a maga 6 hengeres. 6 hengeres, a maga 286 lóerejével. Mint minden. Mint nagyjából minden, ami Japánból eljönne, az a ilyen határ. erős, igen. Mit vársz tőle, Hivatalosan. Csabi, vagy de mit az mond? se annyi volt. Nem, az érzésre ez is nagyon megy. Sokkal. Azért mondom. Bocsánat, mit várok Mit vársz tőle? tőle? Hát megint küzdést. Hogy valahogy a váltóval megbarátkozzunk. Hát nyilvánvalóan azért állnak egymás mellett, jelen esetben tényleg azért, mert azt várjuk, hogy a két autó azért közel van egymáshoz. Ez nem mindig Ha a széria lenne a Subaru. a széria lenne, de ugye azért minden más. Ez nem mindig így van, de most tényleg arra gondoltunk, hogy ez azért teljesítményben hasonló lesz. Úgyhogy hasonló élményeket várok, én reménykedem, hogy végre mi is tudunk fejlődni és körbe találunk rendesen. Nem azért, mert eddig rosszul mentünk, csak ez a 2-ből 3-ba ez így
elsőre beleülve azért mindig, hogyha mennénk egy 5-8 kört, akkor biztos, hogy már jobban benne van a kezünkbe, de hát ez a műfajnak a sajátossága. Igen, mi csak akkor ülünk jobb kormányba, amikor itt kell vele menni gyorsan. Egyébként azt akartam mondani, miközben hozzád fordulok, János, hogy biztos, hogy nem ültél Legnumban, mert hogy ez egy japán belpiacos autó, nem is volt Európában. Nem, biztos, igen. Úgyhogy nekem is ez egy teljesen új maga, az élményes a látványa. De azért ez is komolyan néz ki. Persze, igen. Hát igazából szerintem ebben a korszakból egy csomó olyan japán autó van, amit mindig is bántunk, hogy nem hoztak Európába. Tehát, hogy azért elég jó autókat csináltak, és főleg ilyen sportosabb. Akkor még ugye fontos volt a Mitsubishi-nek, a Subaru-nak, meg stb. Hondának, Toyotának, hogy nagyon jó sportautókat gyártsanak. Aztán most már hozzák, miközben már nem az a fontos, hanem az ődet. Identitás zavarba szemben. Hát most már ugye egyetlen komoly Toyota sportkocsi is az egy BMW. Igen. Tehát, hogy mert a GT86 az csak ilyen buli. Igen. Srácok, játsszuk le, azzal is, aki elől megy, az melegíthet egyet természetesen, mert magát a kocsit is föl kell melegíteni. Most menjél te. János, melegíts be. Aztán nézzük, hogy... Olyan meleg vagyok már, hogy úristen. Ezt senki nem akarta hallani. Ez egy fontos információ. Eszembe jutott, hogy az ülés marha jó benne a Subaruba. Csak nagyon hátra van döntve. Igen. De mert a tulaj egy nálatok magasabb építésmódú fiatalember. Egy kicsivel. Hogy kimagaslik a távolból. Tehát nem látom tőle nagyjából az egész lelátót. Bézi, tiszta olyan a klímakezelő, mint neked az Evo 6-ban volt. Hát mert azért ez ugyanaz a korszak, meg ugyanaz a gyártó. Tök jó. Meg van ezzel neked van tapasztalatod, Jani? Akkor te ezt ismered? Hogyne? Klímát, eszmére, nagyon jól tudom benne kezelni. Azért a kipufogó diszkrétnek nem mondható. Nagyon-nagyon szerették egyébként a japánok, az egyik az enyém is, az egyik, amikor vettük Angliából, ami Japánból jött. Emlékszem, azon is valami óriás. Tehát, hogy nem kályhacső volt rajta, hanem a fejedet bedughattad. És nem teljesen értettem, hogy az minek rá, tesó. A pálya jellege is egy ilyen angol klasszikust. Igen, egy Croft. Most nem tudom melyiket pont, igen, lehet azt. Ez sokkal jobban dől így szemre. Igen, viszont, hogyha ebben nem lesz a short shifter, akkor hát a könnyebben váltatok vele. Vagy hát, ha nem kell harmadik. Az is jó lenne. Ugye, hogy mondjuk másodikkal Én azért próbálkoztam, már bármelyikkel kiegyeztem volna, csak ne kelljen váltani annyit. Egész más hangja van, ugye ez V6. De ez is arrébb ment. Arrébb. Ez is mozog azért úgy rendesen. Igen. Húzza a belit. Meg van hang, hogy tehát tudjuk, hogy hol megy. Tudjuk, hogy hol csúszik. A hátulja az a hátulja is megy. Lelkesen, mert ez viszont nagyon stabil volt. Aha. János megtett a harmadikat. Figyelj, nem zavarja a jobb kormány, beszaladtad a másodikra. Vélhetően akkor ez jobban kézre áll, vagy most már az egykör rutinjával. Vagy már a nagy rutinjával, igen. Igen. Ettől függetlenül egy picit lassabbnak tűnik. Igen. Alapvetően. Igen. Szerintem egy ilyen 1-2 másodperccel lassabb lesz. De ez egyébként csalóka is tud lenni a hanghatás miatt. Igen. Mert azért a másik mert az jobban pufogott, meg az nagyon versenyautós hanghatású volt. Tőmérés. Első kör 51,583 ezred. Teljes idő 1 perc 37,145 ezred. Annyira azért nem acélos. Megveri a 3000 GT-t. Igen? Igen, két körön 1 tizeddel, egy körön viszont egy körön is 1 tizeddel. Tehát, Végülis mondjuk a 3000 GT az egy picivel idősebb modell, nem? Azt hiszem, hogy 286 lóerővel, ugye? Igen, mondjuk technikailag ugye Mi más lenne. ugyanezzel a klímakonzollal. Igen, Veloster Turbo,
az azért mögöttünk van, Jó. a modernek közül. Jó. 51-es idő, egészen pontosan 583 és 1 perc 37,145, amivel 1 tizeddel megvered 2 körön a 3000 GT Mitsubisit, és az első körben vagy egy körön meg 2 tizeddel. Alapvetően eleve nincs rajta akkora tapadás, mint a Subarun. A motorja se szerintem nem annyira erős, úgy minden ugye picivel gyengébb. Szériább, nem? Igen. Tehát, hogy, és mondom, azt szerintem ez a gumi valahogy nem tapad igazán jól. Eleinte nagyon csúszkáltál is vele. Igen, ott hátul olyat Ott csúsztam volt, hát keresztbe, azt hogy- hallottuk, meg láttuk, igen. Az meg szerintem a diffi, ugye bizonyos pillanatokban nagyon-nagyon meghúz a hátulja. Furcsa volt, mert addig úgy azt éreztem, hogy jó, aztán ott meg úgy ellibbent, ahogy nem vártam rá. A váltások viszont jobban sikerültek talán. Igen, de cserébe sokkal nagyobb küzdősport kormányozni, mert ebbe is ez a... Aha, nem Viszont ugye mivel sokkal messzebb van minden egymástól, így az ember határozottabban áttolja egy másik állásba. Az egy kicsit olyan versenyautósabb, az, hogy minden úgy nagyon egybe van most, meg mondom, főleg a tapadás, tehát hogy inkább a gumiba látnám a fő különbséget. Ez sokkal többet billeget kívülről. Igen. Igen, de hogy így... Csabi. Menjünk azért vele? Hát Jó. szerintem. Hát csak olyan jó megbeszéltük. Hát mert erről szólna a műsor. Ja, jó, ha szólsz azért. Néha. Klímakonzolt nézd meg. Nem semmi. De ez az irányítópult is oldalt, az is igen, benne volt az Evo-ba. Ugyanez. Nagyon szép rajta a felni. Ez is szép felni. Az gyönyörű. Az úgy, ahogy van. Ez csoda. Folk, igen. A izénk is, a Mazda MX-5 versenyúton is, ez a Race R40, vagy hogy hívják, az van. Nagyon szép. Ez brutális állapotban van egyébként, tehát ez simán elmenő új autónak is szerintem. Igen. Nagyon meg van csinálva. Hát gondolom benne is van a forint. Ilyen komoly hangja van itt kívülről. Igen. Belülről nem Igen. szólt ennyire komoly. Meg annyira furcsa, hogy egy csomó bójához úgy kell marha közel menned, főleg itt gyorsan, hogy nem azon az oldalon ülsz. Igen. Tehát átmegyek emellett, és akkor jön marha gyorsan a jobb oldal, és remélem elmegyünk mellette. Igen, az másik oldalról nézve biztos. Igen. Oda se valahogy nem találok be jól még a sikánba egy jobb kormányos autóval. Hát ezt ne is várd, azt szerintem ahhoz nagyon sokat kéne menni jobb kormányosan. Itt egy hafi kéne, nem? Aki mind a kettőben Akinek marha gyorsan megy. bármelyik oldal jó, igen. Váltási idő itt is. Csabi és a jobb kormány sosem lesznek barátok. Nem. Milyen nehéz lehet tényleg, amikor brit rendezvényen kell autóztatni. Igen. És gyorsan. És gyorsan. És meg kell csinálni a feladatokat. Ugye a BMW suliban azért érdekesség, hogy vannak itt bizonyos feladatok, ugye, amit nekik így kb. Ha 59-et csinálod meg, akkor megbuktál, ha 61-en meg nem lehet. Aha. Tehát, hogy és olyanokat is meg kell csinálnia. Jézus. Akkor meg mit szítja? Inkább nem bántott. Inkább nem. Időmérés első kör 52,307 ezred. Teljes idő 1 perc 38,952 ezred. Akkor ezt magasan 1 vitt. perc 38,952-es ezred. Nem érzett rá a váltás. A váltás nem volt annyira jó neki, mint neked, úgyhogy most itt azért kikaptál mindkét körből, de ez valószínűleg a váltásoknak köszönhető, mert hallottuk, hogy mi az alatt kávézgattunk, amit te váltottál. Milyen volt az élmény? Szánalmas. De ez nem az autóra vonatkozik. Hát az autó sokkal utcaibb egyébként, ez egyértelműen érződik, tehát főleg a futóművileg szerintem. Teljesítményben gyengébb, de nem mondanám, hogy óriási különbség van szerintem. Egy 20-30 lóerő. Ennek inkább azt éreztem, hogy alul ez jobban megy. Tehát ez egy nyomatékosabb volt sokkal, ez igaz. De én a váltásilag ezzel még jobban szenvedtem, megmondom őszintén, és ott volt egy 3-ból 2 helyett 3-ból 4, hát ez onnantól kezdve mindegy is volt.
A futóműve sokkal lágyabb, az egész sokkal utcaibb ahhoz képest, ami azért egy feszes kis mokány STI. Ez egy utcai autó sportos tulajdonságokkal szerintem. Az első körön a Foresterrel Csabié jobb gyorsulás, egészen pontosan 2,777 ezred alatt el is éri a 60-as tempót. Jani valamiért mintha nem váltana fel, de Csabi így is gyorsabb az első kanyarok végére. Az első körön így majdnem 1 másodperc a különbség Csabi javára, és nagyon látszik az oldalgyorsulási értékekből, amit egyébként végig Csabi birtokol, hogy Jani agresszívebb rángató stílusa most egyáltalán nem volt kifizetődő. Jani lassabban érkezik a második kör első kanyarjához is, nem kevesebb, mint 10 km/h lassabban. Az egyenes végén Csabi megint jobban megfékezi az autót, de gyorsabban tud kijönni a kanyarból, és Jani a hátsó egyenesben újra időt veszít egy váltással. A maximális sebességünk Csabié 124,22 km/h, aki jobban kiengedi az egyenes szélére az autót, és ezzel nagyobb lendületet tud bevinni az egyenesbe. Jani megint sokat veszít egy váltással, mindkét kör Csabi nyeri, ahogy a futamot is. A Galant esetében nagyon kiért az, hogy az autó jobbkormányos volt, hiszen legfontosabb információként azt tudom elmondani, hogy a felváltással mindketten nagyon-nagyon sokat szenvedtek, nem kevesebb, mint 1 másodperc alatt váltanak sebességet, ami egyébként normális autó esetében 2-3 másodperc alatt megtörténik. A Galantra egyébként az első körön Jani érzett rá jobban, ővé a gyorsulási és a maximális sebességi értékünk is, azonban az első körön mégis elmarad oldalgyorsulási értékben Csabitól, tehát látszik, hogy a kanyarokban nem volt magabiztos. A 0,9 G-s gyorsulási érték nem túl erős, ennek köszönhetően Jani 0,60-as ideje sem az igazi, mindössze 3,576 ezred másodperc. A második kört Jani kezdi gyorsabban, Csabi picit le is csúszik az ívről, és Jani megszerzi a maximális sebességi értéket is, igaz csak 113,07 km/h-val. Jani ugyan lassabb a sikánban, de az utolsó kanyarokban így is megtartja előnyét. Csabi a célegyenes előtt 10 méterre még egyet lassul, hiszen betilt alatta az autó. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a lap timing adásokról sem.